Maga a diplomavédés és a diplomamunka prezentációja végül is a lezárása az egyetemi tanulmányoknak, végül is egy olyan minőségi helyszíne a prezentálásának az itt végzett szellemi, szakmai, gyakorlati munkának, ahol a hallgató lehetőséget kap arra, hogy széles publikum előtt mutassa meg végül is a tanulmányainak legvégén a főművét. Nagyon sok hallgatónak a diplomamunkája egy olyan első állomás a szakmai munkájában, amiből utána évekig merítkezik. A MOME Maraton mindenképp lehetőséget biztosít arra, hogy a nagy nyilvánosság előtt a hallgatók először megmérettessenek. Ez az, ahol a világ elé kerül a diplomamunkájuk. A MOME Maratonon való megjelenésünkkel mindenképpen a nagy közönség is láthatja ezt, tehát ez mindenképpen egy előny, és jó lenne, hogyha ez a továbbiakban is működhetne. Minden tervezőnek teljesen különböző és egyéni útja van, és az, hogy ki merre fog tudni eljutni, az nem csak és kizárólag ő rajta múlik, de 70%-ban biztos. Diplomamunkám egy Klocol technológiára épülő táska és tároló kollekció, amit egy ilyen nagyon vastag filcből készítettem, illetve ez a technológia erre épült, és így alakítottam ki olyan formákat, amik alkalmasak tárolásra. Az egész tervezési folyamat egy ilyen hosszadalmas történet, mivel az újabb és újabb kísérletek alapján újabb és újabb ötletek merültek föl. Van egy 1,5 éves tervem, amit szeretnék közel úgy véghez vinni, ahogyan én azt elterveztem. Ebben benne van a diplomakollekciónak a továbbgondolása és a kiteljesítése. A MOME Maratonon egy olyan komplex installációrendszer kerül felállításra, mely 13 pár suttogó parabolából áll. Az nagyon különös ebbe a rendszerbe, hogy úgy, hogy nincs jelen az illető, nem áll közvetlenül mellettem, kiválóan hallom, de szinte olyan szinten, mintha a fülembe suttogna a hangját, ami nagyon fura, bizarr hatás is egyben, és azt gondoltuk, hogy ez a hatás ezzel a látvánnyal, ezzel a 13 pár parabolával egy egészen reményeink szerint egy érdekes látványt fog nyújtani. Egyetemünk most ünnepli a 130. évfordulóját, és ennek kapcsán ez a 13 parabola 13 évtizedet jelöli. 13 parabola, 13 évtized. 13 évtized, 13